Sziasztok, köszi, hogy megint velünk tartotok. Ismét Váci Lacival szeretnék beszélgetni. Most kifejezetten a részvénybefektetésekről, egy kicsit részletesebben, mint a múltkor. Gyorsan elmondom, esetleg azok kedvéért, akiknek még új így a részvénybefektetés, mint olyan, hogy miről is beszélgetünk, miért gondoljuk azt, hogy kockázatosabb, mint mondjuk egy kötvény vagy állampapír befektetés. Ugye a részvények esetében gyakorlatilag tulajdonrészt vásároltok, és tehát olyan, mintha tulajdonosa lennél az adott vállalatnak. Ugye így lehetsz tulajdonosa akár a Microsoftnak, vagy az Apple-nek is, és ugye ez nagyon jól hangzik, és addig, amíg szárnyal a cég, ugye addig ebből semmi probléma nincs. Abban a pillanatban, hogyha valamilyen termékbejelentés nem úgy alakul, valamilyen piaci vagy gazdasági hatás rányom a bélyegét az adott cég eredményességére, akkor viszont azonnal látod, hogy a tulajdon részednek az értéke az gyakorlatilag bezuhan. És azt is tudni kell, hogy ha mondjuk kisebb vállalatnak a részvényeit vásárolod meg, és adott esetben akár be is csődölhet, vagy csődvédelmet kérhet a vállalat, akkor először mindig a kötvényeseket fizetik ki. Tehát a részvényesek, főleg hogyha nem elsőbségi részvényed van, nem törzsrészvény, akkor teljesen biztos, hogy a sor végén vagy, lehet, hogy egy filléred nem marad belőle. Tehát ezért mondjuk azt, hogy egyébként kockázatosabb a részvénybefektetés, viszont ugye, hogyha ezt okosan csinálod, portfólióban kellően diversifikáltan, tehát csökkentve a kockázatokat, ugye, hogy sokfajta részvényt tartasz a portfóliódban, vagy ha nem akarsz vele sokat foglalkozni, akkor ugye befektetési alapon keresztül vásárolsz részvényeket, akkor sokkal kisebb a kockázatod, mert lehet, hogy egy-egy cégnek a részvényei éppen zuhannak valamilyen piaci hatás következtében, viszont te ezt kevésbé fogod megérezni. Ugye ezért mondtuk azt a múltkor is, hogy ugye, hogyha részvényt veszel, olyan, mint egy kis motorcsónakot vezetnél, nagyon gyorsan tudsz irányt váltani, meg nagyon gyorsan tudsz haladni. Ugye a befektetés alap meg mint egy csatahajó, amelyik lehet, hogy lomhább, meg lassabb, de hogyha jön egy vihar, akkor valószínűleg nem az lesz, amelyiket beborítja a hullám, hanem a kis motorcsónakodat, ami egyébként biztos nagy élmény, csak más körülmények között lehet vele lavírozgatni. Belinkelek ide egy ilyen hosszú S&P 500-as, ugye ez a 500 legnagyobb amerikai cégnek a részvényeit tömörítő index, egy grafikont, és lehet azt is látni, hogy ha te megvetted volna az összes, mind az 500 cégnek mondjuk egy darab részvényt mindegyikből, akkor hosszú távon hát igen jól jártál volna vele. Amellett, hogy voltak persze itt is ugye problémák, tehát azért volt, még a 70-es években ugye volt egy olajválság, ugye volt a 2008-as válság, volt a Covid-válság, ennek ellenére azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag minden más eszközosztályt felül teljesített, tehát az állampapírokat, a dollárt, az aranyat, egy csomó mindent, úgyhogy én azt gondolom, hogy érdemes a részvényekkel foglalkozni, főleg, hogyha kellően hosszú időtáv áll rendelkezésre, ez alatt azt értem, hogy legalább 5 év, de inkább 7-8-10 évben tudsz gondolkodni, akkor szinte biztos lehetsz benne, hogy a legjobban egy részvényportfólióval jársz. Ugye, hogyha részvénybefektetésben gondolkodsz, ugye, akkor több lehetőség is a rendelkezésedre áll. Ugye te magad tudsz dönteni, hogy mondjuk melyik részvényt vásárolod meg. Kicsit nem árt utána olvasni, tehát először érdemes nyilván egy akár földrajzi régiót, vagy deviza által meghatározott régiót kiválasztani, azon belül érdemes egy piacot megcélozni, ami szerinted egy jó célpont lehet, és aztán ugye lehet konkrétan a cégekhez, vagy a cégeket megvizsgálni. Nyilván ugye ehhez némileg érteni kell, tehát meg kell nézni a cégnek a múltbeli teljesítményét, kicsit a menedzsmentjét, az eredményességét, ugye különböző mutatók alapján be lehet árazni, hogy egyébként reális-e az ár, amennyit most jelenleg kérnek az adott cég részvényeiért, és ha azt látod, hogy egyébként alulárazott, tehát olcsón lehet megvásárolni, akkor hajrá, be lehet vásárolni, és érdemes megtartani akár 5-8-10 évig ezt a részvényt. Nyilván a másik, aki technikai alapon kereskedik, tehát azt nézett, hogy a grafikonok hogy alakulnak, és hogyha te úgy gondolod, akár napon belül többször is vásárolsz és eladsz részvényeket. Ez a kettő, ez munkás. Egyrészt érteni kell hozzá, másrésztről pedig időt vesz igénybe tőled. Ugye itt ez egy
ez egy dilemma vagy egy kérdés, hogy mivel keresel többet, azzal, hogy a saját munkádat végzed, vagy pedig azzal, hogyha elkezded beleásni magadat, és elkezded a részvénykereskedésre fordítani az idődet, amit mondjuk munkával is tölthetnél. Ugye ezt egyébként zárójel alternatív költségnek nevezik, tehát lehet, hogy olcsóbb neked mondjuk nem befektetési alapot vásárolni, nem direkt részvényt, bár nem biztos, mert a tranzakciók elég drágák, de egyébként a ráfordított időt lehet, hogy egyébként nagyobb veszteség, mert nem tudod a munkáddal tölteni. Jó, és ugye itt vannak a befektetési alapok, amelyek közül ugye vannak tematizáltak, és mindjárt rá is térünk néhány ilyen befektetési alapra. Tematizált alatt azt értem, hogy azt értjük, hogy egy-egy téma körül, milyen meglepő, egy-egy téma körül csoportosulnak, tehát például létezik olyan befalap, amiről mindjárt beszélni is fogunk, hogy innovációs részvényalap, és azokat a cégeket tartalmazza, amelyek kifejezetten nagy hozzáadott értékű, innovatív, tehát a K plusz F, ugye a kutatásfejlesztésre nagy hangsúlyt fektető cégekről van szó. Vannak mostában népszerűek az ESG alapok, tehát a fenntarthatósággal kapcsolatos befalapok, amelyeknek pedig ugye az a témája, hogy azok a cégek, amelyek mind a vállalati struktúrájuk, működésük, mind pedig a föld szempontjából fenntarthatóan próbálnak működni, és fenntartható dolgokba helyezik a pénzüket vagy a fejlesztéseiket, és akkor nyilván ezen túl lehet egy csomó nyersanyag befektetési alap, meg mit tudom én, lehetnek ugye, amit csak mondjuk az Egyesült Államokban fektet be, csak távol-keleten, csak Európában, vagy akár a kelet-európai régióban. Tehát rengeteg ilyen befektetési alap van. Ugye a könnyebbség az, hogy itt neked már nem kell az egyedi részvényeket megválasztani. Azt mondod, hogy szerinted egy jó sztori Kelet-Európa, mert alulárazottak a részvények, mert egyébként mondhatod azt, hogy a válság során a periféria országokat jobban érintette a válság, mármint részvényárfolyam tekintetében ugye a befektetők óvatosabbak voltak, stb. Akkor vedd meg a közép-európai részvényt. Azt kell figyelembe venni, hogy itt viszont a részvényalapnál is lehetnek nagyon durva esések és nagyon durva felpattanások vagy árfolyam ingadozások. Úgy láttuk a Covid alatt is, hogy akár egy pár nap alatt 30-40%-ot volt képes esni egy befektetési alap értéke, és utána ugyanúgy vissza tudott korrigálni. Nyilván, hogyha megijedsz, és eladod mélyponton, mert úristen elvesztem a pénzemet, akkor valószínűleg nem neked való egy részvénytípusú befektetés. Ha viszont azt gondolod, hogy te ezt ki tudod várni, akkor mindenképpen bátran javasolható, mint mondtam, azt a párnapos mínuszt, azt 2-3 hónap alatt korrigálta, utána meg még jelentős pluszban zárt abban az évben jó sok befektetési alap meg részvény. Úgyhogy én azt gondolom, hogy hajrá! Még amit nagyon fontos, ugye időzíteni a piacot nagyon nem nagyon lehet. Erről is beszéltünk már korábbi videóban, viszont vannak olyan trendek, amikor érdemes kiszállni adott szektorból, ugye ezért is jók ezek a tematizált alapok, tehát hogyha azt látjuk, vagy beszállni adott esetben. Tehát ha azt látjuk, hogy valami rendszerűen csökken, és ennek van valamilyen gazdasági alapja, akkor érdemes talán ebből kiszállni ideiglenesen, és eladni ezeket a vagy ezeket a befektetési jegyeket, vagy befektetési egységeket, most teljesen mindegy, attól függ, milyen termékben van. Ugyanis ugye azt kell látni, hogy ha valami mondjuk 50%-kal leértékelődik, akkor ahhoz, tehát 100 forintból lesz 50 forintod, akkor ahhoz, hogy az 50 forintból újra 100 forintod legyen, ahhoz 100% hozamot kell termelni, tehát 50% esésre, utána 100% hozam kell, hogy visszakerüljél a nulla pontba. Jó, tehát hogyha trendszerű esés van, akkor az érdemes, és ugye itt nő meg nyilván a szerepe egy tanácsadóval való kapcsolatnak, stb. Na, szerintem elég belőlem. Laci, szeretnélek megkérni egy kicsit, vezess be minket így, amit még hozzátenni egy befektetési alapokhoz, meg kicsit vezess be minket egy vagy két ilyen befektetési alapnak a világába, hogy néz ez ki, milyen részvényeket tart, vagy egyedi részvényeken kívül mást is tart, akár tudom én, ETF-et, vagy más befektetési alapnak a jegyeit. Hogy kell ezt elképzelni? Köszönöm szépen, üdvözlök én is mindenkit. Örülök, hogy újra itt találkozunk. Az első gondolataidhoz még hozzátennék egy-két saját gondolatot, vagy ilyen tapasztalatot, élményt. Valóban az, hogy bárki tud vásárolni részvényt, és szinte most már a technikai fejlődésnek köszönhetően a világ bármely tőzsdéje részvény kínálata elérhető, akár innen Magyarországról is. Azért ezzel óvatosan kell bánni. Tehát
Ez picit hasonlít akár egy építkezéshez, akár egy autószereléshez. Attól, hogy én, Váci Laci, megveszek minden egyes alkatrészét egy autónak, rendelkezek az eszközökkel, rendelkezek azzal, ami kell egy jó autó működéséhez, de abban óriási kockázat van, hogy én azt hogy fogom összerakni. Ugyanez van a befektetések világában is. Bárki láthatja, ti is láthatjátok, hogy hol vannak a részvények, a kötvények, milyen áron lehet megvenni, milyen kamata van, milyen osztalék van belőle, de azért látni kell ezt a rendszerben. Érdemes a profikra bízni, ahogy egy autószerelést, egy építkezést, a portfóliókezelést is érdemes profikra bízni. Erre, ahogy Krisztián is mondta, rengeteg féle szolgáltatás és szolgáltató létezik, akár a befektetési alapok, akár egy vagyonkezelési szolgáltatás, akár egy biztosításon keresztüli megtakarítási lehetőség, tehát tényleg számos variáció van. Szóval lehet, hogy ott van a kezünkben egy mobilon keresztül az egész tőkepiac, de attól még nem biztos, hogy jó döntést fogunk hozni. Mi is úgy dolgozunk a Generáli Alapkezelőnél, hogy csapatban, és több szem többet lát elven közösen döntünk, közösen hozzuk meg a döntéseinket, mert óriási információhalmazt kell feldolgozni, és ahhoz, hogy racionális és felelősségteljes döntéseket tudjunk hozni, ahhoz rengeteg információt kell összegyűjteni, értékelni, stratégiát alkotni belőle. És persze ezt bárki meg tudja tenni, hogyha elegendő energiát fordít rá. A kérdés az, hogy van-e rá idő, kedv, tudás, pénz, stb. És ahogy mondta Krisztián, van többféle befektetési alapunk, ugye erről már beszéltünk a korábbi alkalmak során, hogy az alapkezelőnek a befektetési alap kínálata 15 befektetési alapból áll. Valóban vannak köztük tematikus alapok, ilyen sztorihoz kapcsolható alapok. Hogy ezeket mégis hogy kell elképzelni? Hát úgy kell elképzelni, nagyon egyszerű úgymond a kialakulása, amikor a portfólió menedzserek, elemzők leülnek egyeztetni, és mondjuk éppen a termékfejlesztés, egy új alapnak a kitalálása, elindítása a téma, akkor azt vizsgálják meg, hogy a globális gazdaság jövőképében, a mi jövőképünkben, víziónkban mik azok a gazdasági események, földrajzi régiók, szektorok, folyamatok, amelyekből lehet hozamot termelni. És az egyik ilyen sztori az innováció, ahogy már említettük, hogy ez nem egy új keletű dolog, hiszen már az idők kezdetén is létezett innováció, lehet, hogy kezdetben még csak a pattintott kőszerszámokat fejleszgettük, de manapság pedig már olyan szintű innovatív fejlődésről beszélhetünk, amelyet szerintem fel sem tudunk fogni laikusként, és a lényeg nem az, hogy miben van sztori, mi a legnagyobb hype-pal körülvett gazdasági fejlődés a világban, hanem az, hogy mely az a sztori, amelyből lehet hozamot termelni. Ha már az innovációról beszéltünk, technológiai fejlődésről, mi azokat a részvényeket keressük, amelyek tényleg élen járnak a saját gazdasági szektorukon belüli fejlesztéseknek, fejlődésnek, és ezt a fejlődést profitra tudják váltani ténylegesen, és a részvényük árfolyamának az emelkedésében ez az élenjáróság egyértelműen megjelenik. Ez a lényeg, hiszen ebből tudunk számotokra hozamot termelni. És megosztom a képernyőmet, mutatom a honlapunkat, hogy mégis hogy néz ki ez az innováció, milyen eredményeket ért el, milyen háttere van ennek. Hogyha rákattintotok az alapkezelő.hu oldalra, ezt a kezdő oldalt fogjátok látni, itt a befektetési alapokra ráállva a 15-ös kínálatunk megjelenik. Középen itt alul látható az innováció részvény alap, ugye már maga a név is sokat mond. Itt a legelején a befektetési politikában leírjuk azt, hogy miről szól itt a részvény kiválasztási stratégia, mi alapján fogjuk kezelni azt a pénzt, amit ránk bízol. Később, vagy lejjebb görgetve, itt a baloldali részben lehet látni egy-két ilyen objektív, számszerű adatot, hogy mikor indult az adott befektetési alap, mekkora költsége van. Talán ezek nem is olyan fontos kérdések vagy információk, én úgy gondolom,
de elérhetőek, ez fontos, tehát abszolút transzparens módon működik. Itt egy kis grafikont láttok az elmúlt egy évre vonatkozóan, hozamkalkulátorra rákattintva akár azt is ki lehet számolgatni, hogy milyen hozam volt az elmúlt egy évben, de akár lehet itt hosszabb időszakot is nézni, mondjuk megnézzük az elmúlt pár évet, beírom, hogy 19-től milyen hozam van. Itt szintén egyből számol egy elért hozamot, évesített hozamot. A grafikon nem csak a hozamot mutatja meg, hanem azt is megmutatja, hogy milyen ingadozás van benne. Ugye Krisztián említette azt, hogy magas részvénykitettség vagy részvénybe való befektetés esetén azért számítani kell arra, hogy ingadozni fog a befektetésünk értéke. Itt ez a kis, nem is kicsi, elég nagy mélypont, ez volt a Covid pánik, ami szintén említésre került, ugye 2020. február közepétől esett a globális részvénypiac átlagosan 30%-ot, március közepén megvolt a mélypont, újabb egy hónap alatt ledolgozta ezt a veszteséget, és meg sem állt egészen, hát nem a csillagos égig, de hogyha megnézzük, hogy 2020-ban itt a számszerű adatoknál milyen hozamérték van, hát én úgy gondolom, hogyha valaki egy 5-6 évre tervez egy befektetést, mondjuk TBS-en, és valaki azt mondja neki, hogy hát olyan 30-40% között lesz a hozam, hát az tök jó. Szerintem bárki aláírná. Persze ilyen nincsen, tehát hogyha ilyet láttok, hallotok, hogy szinte hozamígéret hangzik el, és ráadásul ilyen extra szám, akkor azért azt fenntartással kell kezelni. Amit érdemes nézni, hogy hosszú távon, 4-5 évben hogy működik a befektetési alap. Itt láthatjátok, hogy óriási eltérés van az elmúlt 5 év és az előtte levő időszak hozamai között. Ez azért van, mert ez az innováció alapunk egy, hát hogy is mondjam, egy ilyen újraélesztett befektetési alap, átalakított befektetési alapból jött létre. Itt láthatjátok is, hogy 2019. február 20-ig egy másfajta befektetési politikával működött. Maga az innováció sztori az itt 19. február 20-ban indult, az elmúlt 5 évet érdemes vizsgálgatni. Hogyha ezt itt összeadjuk, ezt a pár számot, akkor ebből az jön ki, és átlagoljuk éves szintre, akkor ilyen 10-11%-os éves hozam jön ki. És ez nagyon jó hozam ahhoz képest, hogyha az elmúlt 5 évnek az inflációját néznénk például, mint benchmark, akkor pedig egy 4-5%-ot számolnánk ki, még így is, hogy az elmúlt egy év az egy extra inflációs környezet volt. Tehát így érdemes gondolkodni, hogy ne egy-egy időszakot, egy évet ragadjunk ki, vagy fél évet ragadjunk ki, és ne azt célozzuk meg, hogy én most 40-50%-os hozamot akarok elérni egy év alatt, hanem azt döntsétek el, hogy milyen futamidőre, milyen kockázatvállalási, tűrési képességgel akartok befektetni, és onnantól kezdve mi fogunk segíteni, a Krisztián fog nektek segíteni abban, hogy mikor, melyik részvény befektetési alapunkat, vagy melyik befektetési alapunkat, vagyonkezelésünket kell választani. Egyrészt elkapja az embert a gépszé, tehát nyilván mindenki játszott már akár Revoluton mit tudom, az részvényekkel, egyedi részvényekkel. Ugye van, aki pedig nyitott olyan számlát, vagy olyan értékpapír számlát, ahol akár ugye tőkeáttétellel is tud kereskedni, és mivel vonzóak a jó hozamok, ezért nagyon könnyen elkapja az embert a gépszí, és azért találkoztam, nem ritkán találkozom olyan szituációkkal, amikor bizony hát elég komoly, nem csak hogy veszteség, hanem láttam olyan konkrét esetet, amikor elég jelentős tartozás halmozódott föl. Ugye a tőkeáttétellel gyakorlatilag Lombard hitelből nyomatta a tranzakciókat, és hát beleszaladt egy olyan sztoriba, nem akarom részletezni, ilyen devizaszwap ügylet volt, és tehát ilyen devizacsere ügylet volt, és pont a svájci frank elszállása idején, és hát beragadt a pozícióba, nem tudta zárni a poziát, irgalmatlan, tehát a 15 milliós befektetéséből lett egy 27 milliós tartozás. De ezt csak azért vetítem így előre, hogy jók ezek a kockázatos, meg nagy hozamot ígérő befektetések, de azért egy befektetési alap, főleg, hogyha jól van kiválasztva, meg diversifikálva, azért szerintem egy sokkal biztonságosabb megoldás. Bocs, visszaadom Laci a szót, de csak ez így kikívánkozott belőlem. Nem, abszolút így van. Pont hasonló helyzetet én is megéltem. Én 2008-as válság idején a Raiffeisen
private banking üzletágánál dolgoztam, és ott is eléggé népszerű volt a devizaswap ügylet, ami igazából azt használta ki, hogy mondjuk a forint és euró, vagy forint és svájci frankhoz tartozó kamatok mekkora eltéréssel rendelkeznek. Ugye a forintban magas kamatok voltak akkor is, a többi fejlett devizában alacsonyabb, és tényleg ez a kockázatvállalásnak a beláthatatlan engedése, vagy a kockázatok beláthatatlan vállalása az ügyfelek részéről, ez egy óriási veszély. Tehát a mi szerepünk, mint tanácsadónak a szerepe nem csak az, hogy megmutassuk, hogy mi a legjobb, hanem egy picit visszafogjuk akár a ti, akár a te vágyaitokat, vagy vágyadat. Szóval itt a kockázattal tényleg kell foglalkozni. Ugye mi az alapkezelőnél így a Generali szárnyai alatt egy biztosító mellett dolgozva olyan befektetési politikát alkalmazunk, és ez minden egyes döntésünket befolyásolja. Első az, hogy a ránk bízott pénzt biztonságban tartsuk. A második szempont, vagy feltétel, vagy cél pedig az, hogy az ügyfél által pozitívan értékelt hozamot igyekszünk meg elérni. Hogyha az első nem teljesül, hogyha az elsőben van valami gond, nincs meg a biztonság, nincs meg a kiszámíthatóság, akkor hiába lesz jó hozam, hogyha egy következő évben meg elbukjuk az összes tőkét, vagy a tőkének egy jelentős részét. Szóval a diversifikáció az nem egy szitokszó, az egy tök jó dolog, az a barátunk, és ugyanak az a lényege, hogy az egyedi kockázatokat csökkentsük. Ne egy részvényt vásároljunk, ne csak egy gazdasági szektorból vásároljunk, ne csak részvényt, hanem egy kis kötvényt is vásároljunk. És ugye ezt magánszemély befektetőként azért nehéz kivitelezni, mert ahhoz, hogy tényleg mondjuk egy amerikai piacot a lehető legnagyobb diversifikációval, legjobb kockázat csökkentéssel megvásároljuk, oda befektessünk, ahhoz rengeteg pénz kell, és vagy befektetési alap kell. Mert ahogy a Krisztián is mondta, van olyan alapunk, ami az S&P 500-at követi le, ez a Generali Mustang részvény alap. Ha valaki ide berak 1 millió forintot, akkor kis arányban, de mind az 500 részvényből fog vásárolni, és nem kell hozzá egyesével megvenni minden részvényt. De akár ez elmondható az előbb már említett innovációra, és mutatok nektek egy kis, hát igazából nyilvános információ, de mégiscsak kulisszatitok, mert kevés ügyfél tudja, hogy milyen infók érhetőek el egy ilyen nagyon egyszerűnek látszó honlapról, mint mondjuk a miénk is, vagy akár másik szolgáltató is. Ugye innováció, leírjuk, hogy mit csinálunk, milyen eredménye volt, milyen hozamok voltak, és itt vannak ilyen letölthető fájlok, picit lejjebb görgetve, hírlevél van benne, leírjuk az elmúlt hónapban mi történt, és van egy ilyen, hogy teljes lista, és itt már még több dokumentum feljön. Senkitől nem kérem azt, hogy ezeket mind olvassátok el, mert elég száraz, én se szoktam ezeket elolvasni. Viszont van benne egy érdekes sztori, fél éves jelentésre kattintva, ugye ez a 23 első fél év, PDF dokumentum, eddig nem túl izgalmas, viszont itt leírjuk azt, hogy adott időpontban milyen részvényeket, milyen befektetési eszközöket tartalmazott az innováció, ténylegesen mindent feketén-fehéren. Az, hogy ezek a pénzpiaci eszközök még, ugye ezek azok a látra szóló devizák, amelyek arra várnak, hogy vegyünk belőlük valamilyen részvényt. Itt lehet látni, hogy euróból éppen volt 133 ezer euró, forintból volt 218 millió forint. Ez arra vár, hogy befektessük. Mert valószínűleg az elmúlt napokban vagy adtunk el részvényt, és abból jött, vagy valamelyik ügyfél rakott be pénzt, és abból keletkezett ez az egyenlet. Aztán itt vannak ilyen ETF-ek szépen felsorolva. ETF-ekről már beszéltünk most is, meg az előző alkalmak során is. Ugye ezek igazából befektetési alapok, amelyeket tőzsdén forgalmaznak, ugyanúgy lehet megvenni, mint egy részvény, csak befektetési alap. Ezek úgynevezett tematikus befektetési alapok. Ez egy picit egyszerűsíti és hatékonyabbá teszi a mi munkánkat is, mert hogyha be akarunk fektetni olyan vállalatokba, amelyek a felhőszolgáltatásban érdekeltek, akkor egyszerűen meg kell vennünk ezt az ETF-et, és akkor megvettük ezt a szektort.
Persze van benne kockázat is, mert lehet, hogy a szektoron belül nem a lehető legjobb részvénybe fektettünk csak, de tudjuk is csökkenteni a kockázatot, hogy nem a legrosszabbra fektetünk. És itt a részvények menüpont alatt láthatjátok az egyedi részvényeket, és itt meg tudtok szemezgetni, hogy van benne Apple, van benne Beyond Meat, van benne rengeteg féle vállalat, és fontos, hogy nem csak a informatikai, technológiai fejlődésben élen járó vállalatokban kell itt gondolkodni, hiszen ugye az előbb említett Beyond Meat, az például élelmiszeripar. Az American Tower a a mobilhálózatok fejlesztéséből vette ki az oroszlán részét, és ezen tudott óriási mértékben növekedni, de ő nem fejleszt semmiféle mobilhálózatot, ő egy dolgot csinál, azokat az átjátszó tornyokat építi meg, acélszerkezeteket építi meg, amelyek a hálózat működéséhez szükségesek. Tehát igazából egy, nem is tudom, hegesztő műhelyből álló vállalatról van szó, de mégis benne van, mert benne kell lennie egy innovációs portfólióban. Vagy például itt van a Netflix, persze ez abszolút fejlődés-orientált szektor, de úgymond egy teljesen más kategória. SAP, hát nem egy új cégről van szó. Szóval, hogyha valakit részletesen érdekel az információ az alapjainkról, akkor ezt meg tudja találni, meg tudja nézni, ezt nekünk kötelező egyébként közzétenni, jogszabályi előírás, de ebben azért vannak hasznos információk. Nagyon köszi. Egyébként én sem tudtam, hogy ez hol érhető el, úgyhogy most már én is tudom. Beszéltünk korábban, vagy hát én említettem, ugye meg te is mondtad ezt a piaci időzítését, tehát nem lehet pontosan tudni, hogy mikor szálljon be az ember, mikor szálljon ki egy ilyen piaci, tehát mikor vegyek részvényt és mikor adjak el. Viszont van egy elég előszerettel alkalmazott stratégia, ez a cost average stratégia, amikor ugye tehát a kérdés az, hogy igazából hogyan lehet ezt jól alkalmazni, és hogy valóban lehet ezáltal csökkenteni tovább a kockázatokat. Ugye azok kedvére, akik nem hallottak róla, ugye ez az, amikor rendszeresen vásárolok, mondjuk most a példakedvé részvényalapot, és ugye ezáltal különböző árfolyamokon fog beszállni. Tehát hogyha épp egy emelkedő trend van, akkor nyilván mindig egyre drágábban vásárolom meg ugye ezeket a befalapokat, de hát ugye az a várakozás, hogy tovább növekedjen az árfolyam. Ha viszont éppen csökkenő trend van, mivel rendszeresen vásárolok, akkor egyre olcsóbban fogok vásárolni, és hogyha egy hosszú távú grafikon megnézzük, akkor lehet látni, hogy vettem magas árfolyam, alacsony árfolyamon is, de hogyan lehet ezt jól csinálni, Laci, mondjuk a részvényalapokat nézve? Ugye az egyik kérdés az, itt egy picit ketté választanám ezt a kérdéskört. Kell, hogy beszéljünk befektetésről, és kell, hogy beszéljünk megtakarításról. A befektetésnek fogalmi szempontból a lényeg az, hogy a pénz már rendelkezésemre áll, egy nagyobb pénztömeg az én szempontomból, egy nagyobb pénztömeget már nélkülözni tudok, és annak a jövőbeni befektetését kell meghatároznom. Nem tudom, 20 millió forintot berakok egy TBS számlára, és tudom, hogy nem fogok vele, vagy nem kell felhasználnom a következő 5-6 évben. Ugye a megtakarítás az pedig az a tevékenység, hogy még gyűjtögetem a pénzemet, még nem feltétlenül van 20-30 millió forintom egyben, hanem igazából most fogom összerakni a következő években. És hogy ennek a megtakarításnak a frekvenciája, a rendszeressége milyen, ez igazából abszolút változó. Lehet, hogy valaki fél évente takarít meg 300 000 forintot, vagy havonta, de lehet olyan is, hogy évente egyszer a vállalkozásból kiveszi az osztalékot, és akkor pár millió forintot, 5-10 millió forintot tud befektetni. Ez is rendszeres megtakarításnak tekinthető, hogyha az egész terv mondjuk 10 éven keresztül történik. És mi azt szoktuk mondani, hogy a befektetési döntés időzítése az nagyon egyszerű. Akkor fektessünk be, amikor a pénz rendelkezésre áll. Tehát, hogyha most nekem a bankszámlámon ott van 20 millió forint, és elkezdek gondolkodni, hogy hát van egy olyan kockázat, hogy ukrán háború, nem fogom tudni befolyásolni, hogyha elkezdek azon gondolkodni, jó, akkor megvárom a végét, akkor ki tudja, hogy meddig fogok várni, fél évig, egy évig,
2 évig, és vajon addig mi történik az én pénzemmel? Hát romlik, mert nincs befektetve, nincsen hozama. Hogyha pedig bekövetkezik az, hogy véget ér a háború, ez a kockázat kiesik a gondolkodásból, akkor lehet, hogy addigra lesz egy másik olyan esemény, amire megint úgy fogok tekinteni, hogy akkor azt meg kellene várni. Szóval halogatni ebben a szakmában sem szabad. Amikor a pénzünk ott van a bankszámlán, és már nélkülözni tudjuk, akkor be kell fektetni. Az, hogy éppen akkor hogyan, ebben fogunk tudni mi segíteni. A rendszeres megtakarításnál pedig tényleg a kulcs az, amit Krisztián mondott, hogy vásároljunk, vásároljunk, vásároljunk. Hogyha visszagondolunk az elmúlt mondjuk 20 évre, vagy 10 évre is akár, és nem is a részvényekkel, hanem csak a devizával gondolkodunk, hogy forintot keresünk mi itt Magyarországon, kapjuk a fizetésünket, vagy vesszük ki az osztalékot, és ha az elmúlt időszakban vakon mindig a félrerakható, megtakarítható összegünkből vettünk volna eurót, már az egy nagyon szép eredmény lenne. És nem egy óriási stratégia, nem érdemel közgazdasági Nobel-díjat, nagyon egyszerű gondolkodás, mert arra számítottunk végig, mert most is arra számítunk, hogy ezért a forint az gyengülni fog, felfele fog változni az árfolyam hosszú távon, és veszünk mindig akkor, amikor rendelkezésre áll az a felszabaduló összeg. És az se zavar minket, hogyha ezt már csináljuk mondjuk 10 éve, hogy tavaly 430 környékén volt az euró, most már csak 380 környékén van, hiszen persze van olyan, amit 400 fölött vettünk, de hát sokkal több van, amit 300, vagy akár 260-on vettünk. Szóval így gondolkodjatok, hogy a részvényekkel is, ha folyamatosan vásároltok, akkor hosszú távon annak szép eredménye lesz. Az persze egy kockázat, hogy mit vesztek akkor, amikor vesztek, de hogyha mondjuk ez egy befektetési alap, akkor tényleg jól diversifikált, sokféle részvény lesz a portfóliótokban, és nem az egyedi cégeknek a működésétől függ az, hogy a tőkével mi történik, és a hozammal mi történik. Laci, amit mondtál, az így nagyon szöget ütött a fejembe, hogy ugye például eurót vesztek folyamatosan. Viszont ugye ha már befektetési alapokról beszéltünk, ugye gyakori kérdés, hogy csak forintban lehet-e befektetni, és úgy tudom, hogy nálatok van lehetőség más devizákban is befektetni, dollárban meg euróban. Igen. Mi a javaslat? Ki az, aki forintba fektessen be, ki az, aki euróban? Egyáltalán van-e jelentősége, hogy milyen devizán befektetünk be? Hát alapvetően azért van jelentősége, mert mindig befolyásolja akár a devizárfolyam változás, akár az adott devizához tartozó kamat környezet az, hogy mekkora hozamunk lesz, de nem szabad csak a devizát nézni. Nézni kell azt is, hogy milyen befektetési alapot, vagy milyen vagyonkezelést választunk ahhoz a devizához. Mert ha például maradjunk az innováció példájánál, ha forintból megvesszük az innovációt, annak a forint összegnek nagyon nagy része devizára lesz váltva. Megint megosztom a képernyőt, hogy lássátok vizuálisan, talán könnyebb megérteni, hogy miről beszélek. Ha megnézzük az innovációnak mondjuk a havi jelentését, ha megnézzük itt a havi hírlevelet, rengeteg információ van, de például ezt is megtaláljuk, devizás megoszlás, itt láthatjátok, ami pénz ebben benne van, és ugye forint is van benne, tehát forintos befektetések is kerültek az ügyfelek részéről ebbe. Az egész portfóliónak a 71%-a dollárban van, 12%-a euróban, van benne majdnem 10%-nyi forint, egy kis dán korona, meg van benne egy kis hongkongi dollár is. Mert ezek a devizák kellettek ahhoz a hosszú részvénylistához, amit előbb mutattam, hogy ezeket a részvényeket meg tudjuk venni. És attól, hogy dán korona, tehát ezeket dán részvényeket is vásároltok? Igen, van benne valószínűleg egy dán részvény, egy vagy kettő, vagy több, nem tudom. Tehát nem azért vettünk dán koronát, mert a dán korona forint árfolyam változásában akkora sztori lenne, hanem van egy olyan cég, amely a részvénykiválasztási sztori, ugye az innovatív sztori szempontjából potenciális, és mi azt akartuk megvenni. Ahhoz, hogy azt a részvényt megvegyük, ahhoz dán korona kell. Ez épp olyan, mintha egy külföldi alapkezelő azt mondja, hogy ő meg akarja venni az OTP részvényt,
ahhoz neki először forintot kell venni, és úgy tudja megvenni az OTP részvényt. És az a hozam, amit itt láttok, az nem csak a részvények árfolyam változásából fakad, hanem a deviza árfolyam változásból. Hogy ezt hogy lehet talán jól szemléltetni, itt láthatjátok fönt, hogy van egy A, B és C sorozat. Az A sorozat a forintos, a B az eurós, itt lehet látni, hogy a devizája az euró, a C sorozat, az pedig a dolláros. És hogyha megnézzük hozam összehasonlítás szempontjából, egy A sorozatnak a 23-as hozama 13% kerekítve. Ha megnézzük ezt euróban, az 19%. Ugye van közt egy 6%-os eltérés, ami egyszerűen abból fakad, hogy ebben a 23-as évben a euró-forint árfolyam ugye az lefele jött. Tehát igazából ott úgymond egy vesztesége keletkezett annak, aki évelején, tehát negatív hatása volt az árfolyam változásnak, mert az árfolyam mondjuk 420-ról visszajött 380-ra, vagy csak 400-ról 380-ra. Tehát itt lehet látni azt, hogy a devizahatás az benne lehet a hozamban. Persze ez most pont fordított, mert a forint erősödött az elmúlt 10-11 hónapban, de hogyha hosszabb időtávot nézünk, akkor egyértelműen ez a forintos sorozatban vannak magasabb hozamértékek az elmúlt évekre vonatkozóan, mert hogyha az elmúlt 4-5 évet nézzük, akkor a forint folyamatosan gyengült az euróval szemben. Nem akarok belemenni túlságosan ilyen szakmai részletekbe, ezzel csak azt akartam szemléltetni, hogy attól, hogy valaki forintban fizeti be a megtakarítását, és forintban van nyilvántartva, attól még devizában is fektet be, mert a befektetési alapon belül meg kell vennünk a devizát ahhoz, hogy a külföldi részvényeket megvásároljuk. Egyébként meg szerintem az, hogy euróban, forintban vagy dollárban érdemes befektetni, azt meg egyrészt érzelmi alapon szokták az ügyfelek eldönteni. Sokan vannak úgy, hogy ők euróban akarnak, hosszú távon gondolkodnak, számítanak arra, hogy előbb-utóbb euróban fog működni a magyar gazdaság is. Van egy ilyen megközelítése is, van persze olyan is, hogy már évek óta euróban van az a pénz, mert külföldről kaptam munkabérként, vagy valami hasonló történet van mögötte, hát azt már nem érdemes forintra visszaváltani, azt euróban kell hagyni, és úgy kell befektetni. Ha pedig csupán a várható árfolyamváltozások és a kockázatnak a csökkentése, vagy a legjobb lehetőség kihasználása a cél, akkor meg érdemes megosztani, gondolkodjunk forintban is, euróban is, dollárban is. Hogyha van akkora vagyonmennyiségünk, hogy ezt így meg lehet osztani, akkor ezt érdemes figyelembe venni. Ahogy láttátok, ha már egyszerűen csak az innovációt veszitek meg, 100%-ban mondjuk, akkor lesz forintos, eurós és dolláros deviza kitettségetek is, tehát ez is hozzájárul ahhoz, ami egy befektetési alapnak a fő célja, hogy az ügyfélnek az egyedi kockázatait csökkentse. És ez egy sokkal kényelmesebb megoldás, mint hogyha nektek kellene mindig gondolkodni azon, hogy most megvegyem az eurót, vagy eladjam az eurót, vagy a dollárt, vagy a forint. Tehát célszerű úgy gondolkodni, hogy amiben beérkezett a jövedelmem, vagy az a deviza, amiben szeretném majd később elkölteni, hogy mondjuk egy olyan devizában legyen. De ez csak azért a kockázat miatt, hogy nekem meg a költség miatt ne kelljen váltogatnom, nekem mielőtt befizetem, meg míg után kiveszem. De hogy effektív, majdnem nem mindegy. Szinte mindegy, mondhatjuk azt. Most azért annyira nem kell elzárkózni a forinttól sem, hiszen forintban ugye minden befektetési alapnak, még egy részvény alapnál is egy 10-20%-nyi rész, úgymond likviditási fedezet. Nincsen befektetve ténylegesen részvényekbe, hanem rövid lejáratú állampapírokban tartjuk általában ezeket az összegeket, és ezeknek az összegeknek a kamatozása azért hozzá tud járulni a tényleges hozamhoz. Most azért forintban nagyon jó kamatokat lehet kapni az állampapírpiacon, főleg a euróhoz, dollárhoz képest. Szóval nem kell elfelejteni a forintot, több lábon kell állni ebből a szempontból is. Szerintem az egyszerű gondolkodás az mindig célra vezető és mindig hasznos.
És hogy ha már, ahogy te is mondtad, Krisztián, ha euróban van a bevétel, vagy euróban van az összeg, akkor úgy kell befektetni. Vagy lehet rendezőjelv az is, hogy várhatóan hogy akarom majd én felhasználni a végén. És ha tudom azt, hogy euróban fogom felhasználni, és igazából már itthon is akár ingatlant is lehet venni, autót is lehet venni euróból. Viszont egy dologról nem beszéltünk még, amiről még egy 2-3 percet hadd beszéljünk, jó? Nagyon sokan kérdezik, annak ellenére, hogy egy régi dolog a TBS számla, mégis amikor szóba hozom, akkor nagyon sokan visszakérdeznek, hogy de mi az a TBS számla. Ugye nyilván ugye tartós befektetési számláról beszélünk, de ugye ennek van egy működési mechanizmusa, amit viszonylag könnyű áttekinteni, bár lehet, hogy nekünk könnyű, mert mi ezzel dolgozunk nap, mint nap, de nyilván aki most hallja először, vagy lehet, hogy aki 5-ször hallja, nem olyan egyértelmű. Elmondom az alapokat, és aztán majd Laci, egy kicsit fejtsük már ki ezt még egy 2-3 percben, jó? Tehát ugye a TBS az azért lett megalkotva, vagy azért kedvező, mert ugye a kamatadót, illetve most már a szocót sem kell megfizetni akkor, hogyha a befektetési eszközeinket TBS számlán tartjuk, akár befektetési alapokat, vagy állampapírt, vagy vállalati kötvényet, vagy akármit. Jó, tehát a TBS viszont úgy néz ki, hogy van egy úgynevezett gyűjtőév, ez a 0. év, ami ugye január 1-től december 31-ig tart, tehát nem amikor befizettem onnantól egy év, hanem mindig adóévet kell nézni. Ez a 0. év, ugye ez most idén le fog járni 2-3 hét múlva nagyjából, és van egy úgynevezett, és onnantól kezdődik ugye egy számolás, és ha valaki 5 évig bent tartja a pénzét, tehát 23 gyűjtőév, ugye most aki később nézi a videót, esetleg YouTube-on, ugye 23-ban készült a videó, letelik a gyűjtőév, 24 az első év, aztán 25, 26, 27, 28, és 28 végén, ha valaki dec. 31 után, tehát 29. január 1-én veszi föl, akkor kamatadót sem kell megfizetnie után. Viszont ha 3 évnél veszi ki, akkor a kamatadónak egy csökkentett mértékét, 10%-ot kell megfizetni, nem a 15%-ot, viszont szocót akkor sem kell fizetnie. Remélem még mindig egyszerűen gondoljátok, szerintem az egyébként csak hosszan magyaráztam el. Tehát, hogyha veszel egy befalapot TBS-re, de egyébként te fél év múlva ki akarsz belőle szállni, mert van egy jó vétel, tök mindegy, veszel egy autót, egy ingatlant, egy akármit, akkor sem kell utána szocót fizetni. Nyilván kamatadót igen, de szocót nem kell fizetni. Viszont mi a helyzet, Laci, akkor, hogyha nekem nem 3 évnél van szükségem pénzre, hanem mondjuk 4 évnél, vagy tehát mi a helyzet abban az esetben, hogyha 3 évnél akár megszüntetem, vagy ott bármennyit kivehetek, vagy hogyan kell, tehát hogy működik részletesen? Megint csak az egyszerűsítés szempontjából közelítem meg. Aki TBS számlára, tartós befektetési számlára helyezi el a pénzt, igazából bármikor hozzáférhet. Semmiféle hátrány nincs belőle, hogyha a TBS-re raktam, és nem tudom kivárni a 3 vagy 5 évet. Mert ha mégis hamarabb hozzányúlok, akkor be kell fizetni a kamatadót, és kész, pont. Lehetőségek vannak, hogy picit hatékonyabban tudjuk kezelni a portfóliónkat TBS számlán. Megosztom a képernyőmet, mert a generali.hu-n van egy tök jó leírás arra vonatkozóan, hogy mit érdemes tudni a TBS-ről. Ez a generali.hu-n, tehát a biztosítónak a honlapján érhető el. Itt van ez a befektetések menüpont. Ha erre rákattintotok, és legörgettek, itt befektetési szolgáltatások között található olyan, hogy My Portfolio befektetési program. Tovább. Itt van egy csomóféle szolgáltatás bemutató dokumentum, és itt van, hogy tartós befektetési számla bemutatása. Tovább. És az az információ is itt megtalálható, amit a Krisztián előbb elmondott, hogy mi újság a szocóval, TBS szempontjából, hogy az első naptól 0, hogy adózik a kamatadó szempontjából a TBS, mik az általános működési feltételei, hogy lehet kifizetni a számláról. Fontos információ még ez a TBS mozgatás is, mindjárt fogunk szerintem róla beszélni, mert ha jól tudom, Krisztián, ezzel kapcsolatban is van valami kérdésed. És ami talán legjobb, hogy van egy ilyen kis rajz, egy ilyen időegyenes, lehet, hogy ilyen időegyenes fogalmat általános iskola óta senki nem használt,
de azért néha érdemes ezekhez az alapokhoz visszanyúlni. És itt szépen lehet látni, hogy a nulladik év a gyűjtő év, mondjuk 23, ebből még vissza van 3 hét. Itt kell befizetni. Ahogy Krisztián is mondta, naptári egész évek számítanak. Nem a befizetés napja, hanem mindig naptári év, január 1-től dec 31-ig. Ha valaki hogyha elindítja a nulladik évben a TBS-t, és az első 3 év bármelyik napján kiveszi, részösszeget nem tud, csak az egészet lehet felszámolni, nem muszáj az egész pénzt el is költeni, vissza lehet rakni egy újabban megnyitott TBS-re, de az első 3 évben az egész TBS portfóliót mi fel fogjuk számolni, meg kell fizetni az addig elért hozam után a 15%-os kamatadót, de ugye szocót nem, mert az már az első naptól, befektetési naptól 0%-ra csökken. Ha valaki meg tudja várni a harmadik év végét, ugye mától számítva, ahogy már elhangzott, ez ugye a 24, 25, 26, december 31, és itt lesz lehetőség a bennmaradó összeg sérülése, eltelt idő sérülése és magadozása nélkül részösszeget kivenni, egyszeri kivételi lehetőségnek hívjuk. Előtte decemberben, utolsó hetekben nyilatkozni kell, hogy én a 10 millió forintomból kiveszek 2-t, január 2-án, első munkanapon fogják rárakni a számlámra, és tudom felhasználni. Ha megy tovább, ketyeg az idő, és valaki a 4.-5. év bármelyik napján nyúl hozzá a TBS-hez, itt sincs lehetőség részösszeg kivételére, csak az egészet tudjuk felszámolni. Szocó nincsen, mert ugye az az első naptól 0, kamatadó viszont már csak 10%, mert ugye első 3 évben még 15, a harmadik évtől 10%, tehát itt 4.-5. évben történő felhasználás esetén 15%-os kamatadó helyett már csak 10%-ot kell befizetni. Ha pedig eltelik az 5 év, akkor a kamatadó is nullára csökken, és mindenféle adófizetése nélkül fel lehet használni a tőkét, illetve az addig elért hozamot. Ökölszabályként azt lehet mondani, hogy ma, és szerintem még sokáig így lesz, bárki bármilyen befektetési időtávon portfóliót indít, rakja TBS-re, mert ezzel csak jól lehet járni, hiszen első naptól kezdve a szocót mindenképpen meg lehet spórolni, kamatadóhoz azért 1-2 évnek, ugye legalább 3-nak vagy 5-nek el kell telni. Igen, és amit mondtál, az valóban így van, hogy még gondoltam egy-két mondatot, arról beszéljünk, hogy ugye egyrészt, hogyha letelik a gyűjtőév, ugye akkor a következő évben új TBS-t kell nyitni, tehát nincs arra lehetőség, hogy újabb pénzbe helyezés, ez nagyon fontos információ. A másik pedig, hogy lehet valóban mozgatni ezeket a TBS számlákat. Ugye ez azért lehet fontos, mert elképzelhető, hogy valamikor valahol nyitottál egy TBS számlát, viszont úgy érzed, hogy kicsit be vagy szorulva, mert mondjuk lehet, hogy csak néhány darab befektetési alap közül választhatsz, vagy igazából nem segít senki a döntésben, hanem kicsit magadra maradtál ezzel a TBS számláddal. Van arra lehetőség, hogy áthozd akár hozzánk, és most nyilván hova máshova a TBS számládat, és viszont ez mennyire bonyolult, Laci, egy kicsit mondd már el, most nem is olyan részletesen, csak hogy mire kell annak készülni, aki azt mondja, jó, bennetek bízom, srácok, jó, amit csináltok, vagy legalábbis nézzük meg, de nem akarok ezzel órákat, napokat, meg hivatalba, meg bankba, meg nem tudom, ilyen sorszámokat húzogatni, meg részletet, tehát nem akar ezzel napokat eltölteni. Napokat semmiképpen sem kell eltölteni. Igazából egy adminisztratív dologgal van több TBS hordozásnál, mint egy átlagos számlanyításnál, vagy új TBS nyitásnál. Méghozzá az, hogy a ti védelmetek érdekében, meg a már meglevő TBS-etek, hogy mondjam, fenntartása, megóvása érdekében, még mielőtt a másik bankból elmozgatnátok, mondjuk hozzánk, jó esetben hozzánk a TBS-en levő pénzeteket, előtte a két bank leigazolja egymásnak, hogy rendben van. Az ottani TBS-hez megfelelő TBS-t nyitottunk mi, és indulhat az utalás. Ezt úgy kell elképzelni, hogy hoztok egy bank kivonatot hozzánk, látjuk, hogy melyik évjáratú TBS-re van szükség, mondjuk 2020-ban nyitottatok egy TBS-t az OTP-nél,
akkor mi tudjuk, hogy itt a Generálinál kell nyitnunk egy 2020-as évjáratú TBS-t, ekkor adunk egy igazolást arra vonatkozóan, hogy nektek nálunk van egy 2020-as TBS, ezt be kell vinni az OTP-hez, és ők ennek birtokában fogják csak elindítani az utalás vagy az értékpapír transfert az OTP-s számlátokról hozzánk. Ez azért van, mert hogyha elindítják az utalást úgy, hogy nem megfelelő TBS van itt nyitva, akkor le fog járni az a TBS-etek, és ezt már nem lehet visszakorrigálni, nem lehet tornozni. Ezért van ez a plusz egy dokumentum, ezt nagyon egyszerűen el lehet intézni, legtöbb bank nem is eredetiben kéri, hanem jó a szkenelt változat is, tehát még úgymond mozogni se kell a bankok között a papírral, nem kell bemenni, sorszámot húzni, úgyhogy bátran gondolkodjatok. A törvényalkotónak, jogszabályalkotónak az volt a célja ezzel, hogy igazából ne a TBS nyitásának a helyszíne vagy a szolgáltatója határozza meg, hogy ki hogy tudja befektetni a pénzét. Ha már TBS-en van, akkor az a pénz az összes szolgáltató között mozgatható legyen, és az ügyfél döntsön a egyéb tényezők alapján. Nagyon köszönöm. Szerintem kimerítő volt, és érthető. Én is értettem, és szerintem aki hallgatta az is. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, Laci. Aki hallgatja, vagy nézi ezt a műsort, annak meg hát húzzatok bele, nem tudok más mondani, mert december 31 ugye a határidő a TBS nyitásra, hogy ne veszítsetek úgymond még egy évet a kamatadó tekintetében. Az áthozatalnál nyilván nincsenek ilyen megkötések, és hát ugye egy privát dolog, de én sem biztos, hogy még 30-án vagy 31-én tehát hadrafogható vagyok. Szerintem mindenki a szilveszteri bulira készül, meg haverokkal van, úgyhogy ha lehet egy kérésem, akkor ezen a héten, vagy legkésőbb jövő héten jelezzétek, hogy szeretnétek TBS számlát nyitni. Mindenki le fog szépen ülni, átbeszéljük. Nem biztos, hogy Lacival közösen, mert szerintem neki is sűrű a naptárja egy év vége felé, de velem tudtok időpontot egyeztetni, mindenképpen átbeszéljük, hogy mire van szükség, és szerintem megtaláljuk a megfelelő megoldást. Laci, nagyon köszönöm ismét, hogy rendelkezésre álltál. Nézőiknek, meg akik követtétek, nektek meg a figyelmet köszönöm. Én is köszönöm szépen ezt a lehetőséget is. Szerintem karácsonyig, szilveszterig nem fogunk találkozni így virtuálisan sem, meg valószínűleg élőben is kis esély lesz rá. Úgyhogy mindenkinek áldott ünnepeket, boldog új évet, jó pihenést kívánok, és remélem jövőre folytatjuk. Én is bízom benne, sziasztok, kellemes ünnepeket, boldog új évet! Szép napot!